Sziasztok! Juhász Andrának hívnak, és most ezennel el szeretném kezdeni azt a sorozatot, amin keresztül meg szeretném veletek osztani azokat az élményeimet, azokat az újfajta meglátásmódokat, amiket kaptam, és kapok folyamatosan is tanítás gyanánt az angyali részeimtől, vagy a szellemvilágtól, amit rám bíztak, hogy ezen az úton is próbáljam meg átadni nektek. 2013. február 23-án, amikor meditációban mélyültem, megjelent előttem Gabriel arkangyal, és azt mondta akkor nekem, hogy nem sokára elkezdődik az életem legfontosabb időszaka, amiért ide születtem. Persze nagyon nagy izgalomba jöttem, szó se róla, mikor az arkangyal elment, mert ezen kívül sok mindent nem mondott. A fejemben hallottam a hangját. A hangja az mérhetetlen hasonlított a tibeti ómozásnak a hangjára, nagyon mély hang volt. És láttam, ahogy megjelent előttem a sok-sok fénygömbön keresztül, hatalmas nagy élmény volt. De csak talán, fél percig hatartott, és elment. Nagyon hosszú ideig azon gondolkoztam, hogy mi lehet az én életfeladatom. Hogy ezek a különböző megjelenések olyan titokzatosak, és hogy azt miért nem mondják el, hogy mi az, amit nekem meg kell itt csinálnom ezen a szinten, mi az, amivel tudom szolgálni a körülöttem élőket egyáltalán. Nagyon több éven keresztül is utána, néha még álmomban is csak így fölébredtem, és az volt az eszem, Úristen, mi az én feladatom? Tudok én valamit egyáltalán? Aztán egyszer egyik meditációban megkaptam a feladatomat is persze. Egy mondat volt, ezt mondták. A te feladatod az, hogy békét hozz az emberek szívébe. Akkor végighallgattam ezt a mondatot, utána azt jutott eszembe, hogy békét hozzak az emberek szívébe. Én erre képes vagyok. Én úgy érzem, hogy semmit nem tudok. Mit tudok én mondani az embereknek, amitől ők egyszerűen meg fognak nyugodni a szívükben. És rájönnek arra, hogy ez a világ úgy tökéletes, ahogy van. Van valami képességem. De aztán ugye az élet csak ment tovább, és különböző tisztításokon vettem részt, és az élet a szép lassan építgette bennem a dolgokat. Eljutottam Domvaló Melchizedeknek a megvilágosodott szívébredési tanfolyamára, ott is sok különleges élményre volt részem, amit majd szeretnék külön megosztani veletek. És egyszer csak a belső hangom elkezdett magyarázni. Elejével csak ritkán, aztán egyre több mindenre fölhívta a figyelmemet, és egyre jobban kezdett ezáltal megváltozni a világom. Emlékszem rá még 1990-es évek elején, mikor Dunaföldváron éltem, hogy Juhász Endre volt az első olyan ember az életemben, aki megmutatta, aki arról beszélt, nem is megmutatta nekem, inkább csak arról beszélt, hogy a jógik buddhizmusban sok ember belülről tanult. És elmesélt akkoriban egy történetet Gilgamesről, akit oda hívtak a mesteréhez, aki egy sátorban élt, és Gilgamesh 3 napon keresztül a sátor előtt ült törökülésben, teljesen csöndben, és ebben a csöndben 3 napon keresztül kapta a tanításokat. Ez volt a legelső olyan különleges élményem, amit az Endrétől hallottam, amin teljesen meglepődtem. Nem kívülről tanulunk. Nem így, hogy én most beszélek. Belülről. Hogy lehet az? A számomra akkor ez hihetetlen volt, és ez nagyon sokszor visszajött az életembe. Hogy vannak akkor ezek a dolgok, hogyha a mesterek alapvetően soha nem szavakon keresztül tanítanak, hanem mindig egy belső állapoton keresztül. Most már tudom, ez az átérzés. Amikor átérezzük a dolgokat. Az átérzés az összes dimenzióban az érzelem, az nem is az érzelem, mert az érzelem az alapvetően az elméhez tartozik, az érzelmek, amikről tudunk, hogy boldogság, szomorúság,
méreg. Ezek mind-mind az elméhez, a kettősséghez tartoznak, ami szenvedést okoz nekünk. De az átérzés az a szív. Amikor át tudjuk érezni a dolgokat, azt, ami van, az egyszerűen az összes dimenzióban jelen van. A szó, amivel ugye most én is élek, mert másképp nem tudok hozzátok szólni, az tulajdonképpen háromdimenziós. Ez pont olyan, mint egy kereszt. De hát hosszúság, szélesség és maga az idő. És tulajdonképpen mindig csak a jéghegy csúcsát tudjuk elmondani, és minden egyes szó, minden egyes embernek mást jelent. Ez így van. Tehát eljutottam odáig, hogy elkezdtek tanítani az érzéseimen keresztül. Úgyhogy egy pillanatban néha valakinek, mondjuk Endének, a férjemnek a fejébe találtam magam, és el voltam azon képezve, hogy ő mennyivel másképp gondolkozik, mint én. Egyszerűen csak ott voltam, és eljöttem arra, hogyha nekem úgy kéne élnem és léteznem, ahogy ő, és úgy kéne gondolkoznom, azon én belepusztulnék, nem pusztulnék bele, de képtelen lennék rá, mondjuk ezt, képtelen. Egyszerűen én az agyamnak olyan részeit használom, amilyeneket mondjuk az ember, az élettársam vagy a férjem nem használ, és viszont ő meg nem tudná használni azokat a részeit a fejemnek, amiken keresztül én szűröm le a tanulságot, és én élem meg a saját valóságomat. Olyan hihetetlen, mindannyiunknak van két szeme, egy orra, egy szája, két füle, fejünk, mindenünk, és mégis azok az energiák, amiket használunk, és amiken keresztül hozzá tudunk csatlakozni a saját valóságunkhoz, hihetetlen nagy különbségek vannak benne. A belső hangom keresztül elkezdtem átérezni, átlátni ezeket a különböző furcsa anomáliákat. Átérezni azt, hogy a világunk mennyivel másabb, mint amit az elménkben, a jobb és a bal agyféltekénk szerint, a hitvilágunk szerint, amit a társadalom, a vallás, az iskola, a szülők mind-mind megmagyaráznak nekünk, hogy mennyivel másképp működik minden. Ezután ezekről a dolgokról szeretnék veletek beszélni, és ezeket szeretném átadni így, ezeken a videóklipeken keresztül. Próbálom kicsi, kevesebb percekre összezsugorítani, mert tudom jól, hogy az elme az mérhetetlen felszínes, a jobb és az bal agyfélteke nem tud hosszú távon figyelni. Ezért nem érdemes órákon keresztül magyarázni, mert mindig csak pár perc az, ami képes bejutni, ha egyáltalán bejut. Ha egyáltalán az elme képes valamit befogadni. Sajnos nagyon sokszor olyan állapotban vagyunk, hogy semmit nem tudunk befogadni. Ez az mi elménknek az egyik sajátossága. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és akkor majd folytatom. Viszontlátásra!